Köszöntöm nézőinket! Önök a Városi Televízió hírmagazinját, a heti krónikát látják. Füzesabonyi önkéntes tűzoltók is kivették részüket a dunai árvízi védekezésből. Az egyesület tagjai Visegrádon teljesítettek szolgálatot a legnehezebb napokban. A Szent Flórián Tűzoltó Egyesület tagjai közül 5-en vettek részt az operatív védekezésben. Hajdú István, Karacs Attila, Kovács István, Krizsa Péter és Nagy Zoltán. Kedden telefonáltak este 8 óra tájékában a megyei katasztrófavédelemtől, hogy megérkezett nekik az utasítás, hogy a hátramentő csoportnak a tagjait értesítsék ki, hogy riasztható állapotban legyenek, és következő nap jelentek, hogy délben, hogy 18 órakor csütörtökön indul a konvoj Budapest irányába, és hogy megkapjuk a parancsot, hogy hova kell vonulnunk védekezni. Kik a tagjai a Mátra mentőcsoportnak? A Mátra mentőcsoportnak még egy tűzoltó egyesület van, a Verpeléti, a megyei katasztrófavédelmi igazgatóságról vannak tisztek, akkor van még az Agria speciális mentőcsoport és a Kékes kutató mentőcsoport. És hova szólt a parancs ezek után? Visegrádra kellett mennünk védekezést folytatni. Konkrét feladat a Visegrádon a 11-es főút mentén felállítani egy nyúlgátat, egy védőgátat, hogy a Duna ne tudjon átfolyni a főúton, és ahol már átszivárgott az út alatt a víz, a buzgárokat képezte, ott kellett nekünk különböző zsákokkal buzgárat képezni, és akkor megfogni a szivárgó vizet. Egy ilyen védekezésnél van felállítva egy operatív törzs, akik folyamatosan különböző helyekről kapják a jelzéseket, hogy a víz hogy halad, merre van. Ott homokzsákok és homok külön le voltak pakolva nagyobb palacokra, ahol jöttek az önkéntesek, még az ott lakók, ők rakták zsákba, és nekünk viszont a megérkezett zsákot, amelyet a Kékes kutató mentőcsoport a kadokkal, könnyű szállítójárművekkel hozott, azokat kellett folyamatosan rakni, emelni, hogy minél magasabbra, hogy a megsatszollt vízszint fölé menjünk. Hogyan lehetne leírni a helyzetet? Ezt nem lehet leírni, ezt a helyzetet egyszerűen nem lehet leírni. Aki látta a Dunát Visegrádon, hogy milyen állapotban van, nyugalmi állapotban, és látta most, nem hiszi el, hogy a Duna ennyire meg tud dagadni, hogy annyival följebb jött, hogy 11-es főút felett közel 1 méterrel feljebb volt. A füzesabonyi csapat június 5-én érkezett meg a kijelölt Duna szakaszhoz. Akkor felmértük a terepet, csütörtök reggel 6 órakor kezdtük, vasárnap érkeztünk, 18 órakor érkeztünk haza. Hát megsatszolni, hogy hány homokzsákot, több tonna homokot, több ezer darab homokzsákot raktunk, folyamatosan csak raktuk. Az víz, az kimosta, hol felpuhította, akkor arra megint rá kellett rakni, elé kellett rakni, tetejére rakni. Az volt a lényeg, hogy a homokzsák mindig feszesen, erősen tartsa a vizet. Mennyire lehetett gátat vetni szó szerint a Dunának? Hát erre csak azt tudom mondani, hogy Visegrád nem esett el. Nagyon sok falu, nagyon sok városon átnyomta a víz. Visegrádon hála jó égnek nem tudta a víz átnyomni. Olyan erős gátot lett képezve, járőrök folyamatosan figyelték, ahol megmozdult a zsák, ahol felpukult, rögtön szóltak, akár éjszaka volt úgy, hogy hazaértünk hajnal 2-kor, reggel 5-kor már szóltak, hogy riasztás van, menni kell, rakni kell, nyomja a víz, és meg tudtuk hála jó égnek fogni. Hány méteren tetőzött a Duna Visegrádon? Utolsó tudomásom szerint Visegrádon 723-on, de Visegrád elég alacsony medrű falu. Úgy tűnik, hogy akkor ott sikerült az önök segítségével meggátolni, hogy árvíz legyen. Igen, akik ott voltak, azok segítségével teljes mértékig sikerült megvédeni. Visegrád faluban nagyobb kár nem esett, nagyobb mentesítést nem kellett végrehajtani, a lakók maradhattak a saját ingatlanjukban, nem kellett őket. Meg volt egy-két lakónak a parancs, hogy ki kell lakoltatni, ha jön a víz, de mindenki maradhatott a saját házába. Jelen utolsó tudomásom szerint folyamatosan napad a Duna, a zsákok már épp hogy tartják a vizet.